Kellemes estét kívánok mindenkinek, ez itt az Andrews City Life péntek esti tartalma, a pénteki stratégiák, ahol minden alkalommal egy valós idejű vagy körökre osztott stratégiával játszunk. Jelen esetben a Sid Meier's Civilization 7-tel, amely az elmúlt héten kedden, azaz február 11-én jelent meg, és rögtön a megjelenés napján már el is kezdtünk itt a csatornán egy gameplay videósorozatot. Ma folytatjuk a perzsákkal való játékot, következik az ókor második fele, és az a tervem, hogy egészen a modern kor végéig, vagy a győzelemig bezárólag fog tartani ez a sorozat. Ezzel összefüggésben arra kérnélek, hogyha neked tetszenek az itt látható tartalmak, akkor egy feliratkozással, illetve a videó megosztásával támogasd kérlek a csatorna munkáját. Köszönöm szépen, és akkor lássuk is tovább, hogyan folytatódik a Perzsa Birodalom története. Ez a pénteki stratégiák, a főcím után kezdünk! Mielőtt pedig még elkezdenénk a játékot, addig mutatok egy-két dolgot, amit talán eddig még nem mutattam. A helyzet az az, hogy van egy játékon belüli achievement, amit tulajdonképpen ma már, hogyha egy mai játékot néznénk, a mai játékok többségénél a Steam achievementek között található, de itt beleépítettek a játékon belül is különböző elérendő célokat, nyilván azért, hogy ösztönözzék, hogy minél több néppel próbálja ki magát az ember. Jelen pillanatban 26 darab nép van, hogyha te Early Access-ben rendelted elő a játékot, hogyha nem, akkor 25 darab nép, de már ezek közül is azt gondolom, hogy bőven lehet választani. Ezek az úgynevezett mementók, amelyet majd egy újabb játék alkalmával föl lehet venni, mint egyfajta kiegészítő tulajdonságot, nyilván előnyös kiegészítő tulajdonságot. Például itt van ez a gazdasági hozzájárulási pont, amit majd a következő kor, vagyis a középkor elején tudunk elkölteni, és aztán ahogyan megyünk egyre följebb, és ahogyan egyre több tapasztalati pontot sikerül elérni, ugye itt látható, hogy hányadik szintet kell ahhoz elérni, hogy egy újabb tulajdonságot ki tudjunk oldani. Az 5. szinten például már egy második mementót lehet szerezni, a 7. szinten már van ilyen, hogy meg lehet növelni a felderítőnek a látótávolságát, és így tovább, és ez egészen az 50. szintig érhető el. Gondolom, hogy egyre több tapasztalati pontot kell elérni az egyre újabb szintek eléréséhez. Nekem most nagyjából 6 órám van a játékban, és most tartok a 6. szintnél, tehát ez azt jelenti, hogy legalább egy olyan 80-100 órát azért játszani kell ahhoz, hogy mondjuk valaki az 50. szintre tudja felfejleszteni magát. Érdemes lehet próbálgatni a különböző mementókat, hogy miket fog számunkra jelenteni, és egy idő után kialakul, hogy adott népnél milyen mementókat lehet érdemes fölvenni. Nyilván, hogyha mondjuk valaki olyan nép, ahol kicsit nehezebben jön a pénz, de mondjuk szeret hódítani, például mondjuk a rómaiak, akkor érdemes lehet mondjuk ezt a mementót választani. A Vae Victis amúgy is azt jelenti, hogy jaj a legyőzötteknek. Itt vannak különböző kihívások, ezekkel mind-mind tapasztalati pontokat lehet szerezni, és ezek azok a tapasztalati pontok, amiket be lehet váltani majd mementókra. Itt vannak a különböző vezetőkkel kapcsolatos kihívások. Az nagyon tetszik, hogy például akkor extra tapasztalati pontokat fogunk kapni, hogyha az adott néppel a rá jellemző világcsodát építjük meg, például az amerikaiakkal a szabadság szobrot, vagy a görögökkel a jósdát. Nagyon-nagyon sokféle ilyen lehetőség van, amivel tapasztalati pontot lehet szerezni, lehet ezt tudatosan irányítani is, de igazából
magától is rájön az ember erre. Mondom, hogy ezek tulajdonképpen ilyen játékon belüli Steam achievementek, amelynek lényegében a 70-80%-a a játékon belüli előnyökre váltható. Vannak itt tehát olyanok, amik a tutorial-lel kapcsolatosak, most már gyakorlatilag majdnem mindegyiket sikerült kioldani, még 3 van. Itt vannak a világcsodákkal, a népek győzelmével kapcsolatosan vannak különböző elérhető célok, például az inkákkal lehet teljesíteni a gazdasági örökség útját, így a legacy az örökséget vagy hagyatékot jelent, ezt majd meg fogom mutatni mindjárt, hogy miről szól. Vannak különböző mérföldkövek, például azért is kapunk tapasztalati pontot, hogyha mondjuk 100, 300 vagy 500 kört sikerül játszanunk, illetve vannak ilyen egyéb küldetések is, például mondjuk az egyéb küldetések között itt van olyan is, hogy mondjuk 100-nál többen lakjanak a birodalmunkba. Tehát szerintem ez egy nagyon jó fejlődési fa, és ezzel azért nagyon jól lehet játszani, és meg tudja növelni a játéknak az élettartamát. Kifejezetten jó érzés, amikor játék közben fölvillan, hogy egy ilyen achievementet sikerült elérni. Egyébként pont ugyanott jelenik meg, ahol a Steam achievementek is. Itt pedig jelvényt még nem tudunk választani, mert hogy ahhoz még nem elegendő a szintünk, de ilyen bannert azt már igen. Szóval ezzel eléggé kellemesen el lehet játszani. Szerintem túl is beszéltük a dolgot, de mindenképpen meg akartam mutatni, hogy van a játékon belül egy ilyen lehetőség, hogyha ide kattintotok. Akkor ezek után lássuk is magát a játékot. Batutával voltunk a 95. körnél, ami az ókornak a felét jelentette. Itt egy másik játékkal már elkezdtem. Itt egy másik játékkal már a középkor közepén tartok. Kicsit én is próbálok előre dolgozni. Annak érdekében, hogy sok mindenre rájöjjek, mert már az előző hét óta is sok minden olyan dologra sikerült rájönnöm, ami talán nem egyértelmű a játékban, ennek megfelelően most akkor ezeket meg is mutatnám. Az első dolog, amire sikerült rájönnöm az elmúlt hét óta, és ami talán nem egyértelmű, mert teljesen másképpen van a Civilization 7-ben, mint akár a megelőző Civilizationben, ez az egységeknek a fejlesztése, illetve a gyógyítása. Tehát azt úgy tudjátok megtenni, hogyha ide rákattintotok, és akkor lehet gyógyítani, fejleszteni, illetve akár ki is lehet nyírni az adott egységet. Most egyelőre megelégszek azzal, hogy őt is felfejlesztem halhatatlanná, de valahol egészen biztos, hogy van nekem sérült egységem is, és őt kéne majd valahol meggyógyítani. Most nézzünk egy következő kört. Elsőként sikerült a satrapiákat felfedezni, ugye ez a perzsa közigazgatási egységet jelenti. Van ez az egyedi épület, amelynek segítségével egyel több kultúrát és egyel több aranyat fogunk kapni, illetve világcsodaként meg lehet építeni a minden nemzetek kapuját, amely 2 támogatást fog adni a háború esetén. Mit szeretnénk? Vagy egyel több harcost, vagy egyel több migráns. Most nekem van egy olyan érzésem, hogy lehet, hogy megint háborúzni fogunk, úgyhogy jöhet az egyel több harcos. Az viszont biztos, hogy most már az kéne, hogy a különböző városállamokat megszerezzük magunknak, már olyan értelemben, hogy szövetséget kötünk velük. Sajnos ide ez nagyon csúnyán beterjeszkedett, ez a Xerxes, a Maruja birodalomnak a feje,
Xerxes eredetileg ugye perzsa uralkodó volt, de most a Maurya birodalmat vezeti, amely szintén egy ázsiai birodalom volt. Válasszunk akkor újabb civiket, legyen a szervezett hadsereg, és igen, itt van egy árcserünk, őt itt meg tudjuk gyógyítani. Tehát ide kattintunk, és a szívre is akkor meg lehet gyógyítani. Te veled már nem vagyunk háborúban, lehetne majd javítani a kapcsolatokon is, de most azt nézném meg elsősorban, hogy hol vannak városállamok, illetve nem ártana majd vallást is alapítani. A helyzet az, hogy nekem csak a középkorban sikerült eddig vallást alapítani, a másik játéknál, de lehetséges, hogy lehet már az ókorban is, ez majd kiderül. Válasszunk egy olyan helyet, amit fejleszthetünk. Itt már több minden közül is lehet dönteni. Egyrésztről lehet azt dönteni, hogy kiterjesztjük a határokat, itt például tudunk bányászni márványt, ez az egyik lehetőség, vagy lehet valahova betenni egy specialistát. Sajnos a specialisták nem név szerint fognak megjelenni, hanem ilyen arctalan kis bónuszt adó emberkeként, tehát ha beteszek ide egy specialistát, akkor 2-vel több tudományt, 2-vel több kultúrát fogok kapni, viszont 2-vel kevesebb ételt, és 2-vel kisebb lesz a párszaiak boldogsága is. Én most azt nézném, hogy ez a 3 boldogság, ez nagyon-nagyon kevés, úgyhogy valami olyan kéne, ami növeli a boldogságukat, tehát akkor ezt fogom itt választani a tajgánál, hogy építsünk egy favágót. És még itt is lehet növekedni. A különböző jellemzők. Itt található az étel az arra való, hogy gyorsabban tudjon növekedni a város. Itt található a termelékenység, ez a fejlesztések gyorsaságát fogja meghatározni. Itt található a pénz, ezt nem kell magyarázni, ez itt fog megmutatkozni, lehet belőle egységeket fejleszteni, épületeket venni, vagy akár egységeket is azonnal megvenni. Ez gyakorlatilag a Civilization 1 óta egy olyan örökség, amit máig nem hagytak föl, tehát továbbra is lehet prompt, vagyis azonnal egységeket venni, hogyha van elegendő pénzed. Ez lesz a város által biztosított tudomány, amely itt fog jelentkezni, értelemszerűen minél nagyobb ez a szám, annál gyorsabban tudjuk a különböző tudományos fejlesztéseket kioldani, ez pedig a kultúrát fogja jelenteni, ez minél magasabb, annál gyorsabban tudjuk a különböző civikeket kioldani, hiszen ugye 2 darab fejlesztési fa van, ráadásul a civikeken belül még van egy az adott kultúrára jellemző fejlődési fa is. Itt található a boldogság, hogyha túlságosan alacsony a boldogság, akkor lázadás törhet ki. A túlságosan magas boldogság pedig bónuszokat fog adni, de ezt még most derítem ki, hogy pontosan milyen bónuszokat, illetve itt található, ez egy új erőforrás, az influence pontoknak a megléte. Kusa éppen most nem ad nekünk egyetlen egy influence pontot se. Az influence pontok a különböző diplomáciai akciókra valók. Legyenek akkor nekünk tevéink, ez jó lesz a boldogság szempontjából is, a különböző erőforrások elosztását pedig majd mindjárt mutatom. Ez a város például tudomány szempontjából gyenge, viszont a lakók eléggé boldogok. Itt tudást azt nem nagyon látok, viszont olyat, ami kultúrát ad, azt igen. Úgyhogy ez jöhet. Itt lehet a különböző erőforrásokat elosztani. Na most nagyon fontos, amire én csak az elmúlt 7 óta jöttem rá, hogy városoknak, vagy hát a town az tulajdonképpen kisváros, tehát kisvárosoknak nem lehet erőforrásokat adni. Ilyen erőforrásokat csak fővárosnak lehet adni, vagy abban az esetben, hogyha te egy kisvárost felfejlesztesz várossá. Például, hogyha megnézzük ezt a Kusát,
akkor Kúszát föl lehet fejleszteni városra, ez 300 aranyba kerül, de innentől kezdve neki is lehet erőforrásokat adni. Úgyhogy tegyük is ezt meg. Innentől kezdve pedig akkor már Kúszának is lehet erőforrást adni. A teve egyébként alapból 2-vel fogja megnövelni a kiadható erőforrásoknak a számát. És vannak egyéb jellemzők is, ezt lehet látni, hogyha az egyiktől elvesszük, odaadjuk, és így tovább, hogy éppen az egyes mutatószámokban milyen változást eredményez. Például, hogyha elveszem a selymet párszától, akkor kevesebb kultúrát fog termelni. Egészen biztos, hogy ide majd olyan erőforrás fog kelleni, ami a veszteségeket mérsékli, illetve pozitívba teszi, tehát érdemes ezeket figyelni, illetve egy idő után érdemes azokra az erőforrásokra is rámenni, amik influence pontokat adnak, mert az influence pontok nagyon értékesek lesznek a különböző diplomáciai akciók, főként pedig a városállamok békés úton való szövetségessé tétele szempontjából. És ebben a szemléletben érdemes mindig ezt a táblát nézni, hogy mi az, amit szeretnénk építeni, hozzátéve, hogy a játék maga is fölajánlja, hogy mit lehet építeni. Itt például mondjuk egy téglavetőt, és ez úgy fog kinézni, hogy ahol zölden jelenik meg, alatta a terület, oda bátran lehet építkezni, mert az csak kiegészíti az adott negyedet, ahol viszont sárgán jelenik meg, ott figyelmeztetni fog a játék, hogy ebben az esetben eltávolítja a favágót az adott városi kerületből. Úgyhogy maradjon ez csak egy ilyen téglavető, ez a város, ez majd egy ilyen ipari halászvárosnak tervezem, itt pedig ezt föl lehet fejleszteni Archerré, mind a 3-at tulajdonképpen, mert van bőven pénzünk erre. És a Warrior-t is. Muszáj lesz, ugyanis, hogy meg tudjuk védeni magunkat. Háborúban senkivel sem vagyunk, de a maruják és Xerxes eléggé rossz szemmel néznek ránk. Itt található az, hogy hol tartunk éppen a fejlődésben az adott korszak szempontjából. Ezt majd a későbbiekben megmutatom, de különböző örökség, vagyis legacy pontokat lehet gyűjteni, amelyeket majd föl lehet használni a későbbiekben. És itt látható az is, hogy a különböző ágak szerint hol tartunk az adott legacy pontoknál. Ahhoz például, hogy elérjük a következő fokozatot, még egy világcsodát kell megépíteni, itt pedig ahhoz, hogy ezt elérjük, egy ellenséges települést el kell foglalni, illetve egy ostrom egységet kell kiképezni. Itt ez viszonylag egyszerű, mert itt csak annyit kell csinálni, hogy fedezzük fel a matematikát, illetve építsünk egy akadémiát. Itt pedig amennyiben 14 erőforrás helyet tudunk kioldani, akkor már ezt meg is nyertük, és utána látható a következő is, hogy ott már 20 erőforrást kell kioldani. Itt pedig látható az, hogy hogyan állunk a nemzetek versenyében, egyáltalán nem rosszul egyébként, nagyjából fejfej mellett, de a Selyemút küldetésnél és a nagykönyvtár küldetésnél ott vezetünk, és itt látható, hogy mennyi örökségpontot szereztünk, egyelőre mi szereztünk egyetlen egyet, a többiek még semmit. De ez nyilván majd változni fog.
és akkor ez fogja azt jelenteni, hogy ha bepipáljuk ezt a track progress-t, akkor ide is ki fogja tenni nekünk a játék, hogy mi az, amit el kell nekünk érni. És ez nagyon hasznos abból a szempontból, hogy akkor például tudom, hogy most például a világcsodákra kell rámennem, de pár szában mindjárt meg is épül egy, úgyhogy ez mindjárt teljesülni is fog. Te itt nagyon hevenyészet állapotban vagy, gyógyítsuk föl. Te pedig itt a hadvezér vagy. A hadvezér az tényleg arra nagyon jó, hogy begyűjtse ezeket az egységeket, ennek következtében lehet együttesen mozgatni. Őket maradhatsz itt a fővárosban további rendelkezésig. Itt le tudunk hajózni a folyókon, ez talán a Civben nem teljesen így volt. Itt található Kerma, ami egy városállam lesz, úgyhogy neki kéne a kegyeit megszerezni. Közben persze módszeresen írtják őket Trunk-Trek seregei, és meg is épült a második világcsoda, amely pedig a minden nemzetek kapuját fogja jelenteni, közben pedig 25 tapasztalati pontot is kaptunk, és elértük a 7. szintet a játékban. Nézzük akkor tovább. Ez a Pariedeza, ez jó lesz. Kimondani nem fogom tudni, mindenhova lehet szabadon építeni, ahol zölden jelenik meg alatta a terület. És most megkeressük ezeket, mert ha összegyűlik elegendő influence pont, akkor megpróbálok velük barátkozni. Mit kérünk? 100 aranyat, vagy 25%-kal több termelékenységet Pairi da Ezára, amely a perzsa egyedi épület legyen ez. Jó lenne a boldogság is, de most menjünk rá erre a kultúrára. Látható, hogy rögtön a szervezett hadsereg mennyire föltöltődött. Ezeket mind azért kapjuk most, mert sikerült adott achievementet elérni, úgyhogy most ilyen jutalmazó hangulatban van a játék. Kérek szépen 10% bónuszt a világcsodák építésére. Itt van Kerma, ha összegyűlik a 170 influence pont, akkor tudunk velük barátkozni. Most nem is fogom őket megtámadni, szerintem ezek azért itt el lesznek Trunk-Trekkel, és meg fogják tudni védeni magukat, viszont nekem jó szövetségesek lesznek majd ők. Elég messze is vannak. Jöhet még egy ilyen, Parideza, és az lenne a feladatunk, hogy felfedezzük majd a matematikát, és építsünk egy akadémiát, illetve, hogy 14 erőforrás helyet tudjunk kioldani. 4-ből 4 városunk van most, tehát többet egyelőre nem tudunk építeni. Én azt gondolom, hogy most próbálkozzunk meg egy fürdővel ide a város központjába. Mindig elámulok rajta, mondjuk, hogy milyen gyönyörű ez a játék, különösen körökre osztott stratégiához képest. Sikerült felfedeznünk a navigációt, ami azt fogja jelenteni, hogy építhetünk világítótornyot, ez a pénz szempontjából lesz jó, illetve, ki nem mondom a nevét, 2 kultúrát fog jelenteni alapból, illetve 1 kultúrát és 1 élelmet minden halászati hajó közelében, és 1 kulturális hozzájárulási pontot. És meg tudjuk építeni ezt a hajót, ami már ismerős lehet, a korábbi Civilization-ökből, akár a Civilization 6-ból is. Ez az, ami már nem csak a tengeren tud harcolni, hanem a partra is oda tud lőni, méghozzá elég erőseket. Na, azt mondja, hogy a matematika. Nézzük, hogyan fogunk eljutni a matematikáig. Belőjük akkor itt ezt. Érdekes módon most nem lehet úgy csinálni, mint a Civ 6-ban, hogy előre
megcsináljuk ennek az útját, módját. Ugye a CIF 6-ban, hogyha volt egy sokkal későbbi technológia, akkor arra egyszerűen csak rányomtam, és onnantól kezdve nem volt már ezzel probléma, mert automatikusan történtek a megelőző technológiáknak a felfedezése. Szerintem majd ezt egy patch-el úgyis frissíteni fogják, úgyhogy emiatt nem aggódom, de a lényeg az, hogy a mérnöki tudományok vezetnek a matematikához, úgyhogy akkor azt választom. Ez nagyon jó lenne ez a világító torony, de 2 boldogságba fog ez kerülni, úgyhogy akkor először is kéne valamivel a boldogságot fölturbózni, de most nem tudok oltárt építeni, legalábbis anélkül nem, hogy ne romboljak, úgyhogy akkor maradunk így. Még 2 kör és összegyűlik a pont, hogy Kermával barátkozhassunk. Ide egyébként akár be is lehetne terjeszkedni, de most ugye 4-ből 4 városunk van, ha még több várost építünk, akkor bizony már 5-tel kevesebb boldogsággal számolhatunk, és ez egészen akár 35-ös mínuszig is mehet. Fejleszgessük a várost, még jöhet egy ilyen perzsa egyedi épület, most megvan a 170, influence, kezdjünk el barátkozni. A barátkozás a következőképpen történik, most 8 körön belül lesz az, hogy ez a település városállammá fejlődik, most még nem városállam, de városállammá fejlődik, és 15 körön belül lesz az, hogy Kerma az én vazallusommá válik. Ezt a folyamatot meg lehet gyorsítani azzal, hogyha további influence pontokat tudok nekik adni. Most ez azért egy kényelmes dolog, mert más még nem akart Kermával barátkozni, csak én, tehát egyelőre nincsen verseny közöttünk, de már barátságosak azáltal, hogy erre 170 influence pontot áldoztam, illetve még lehet azt is megcsinálni, hogy felbújtom őket arra, hogy a nekem nem tetsző települések, illetve népek ellen menjenek. Ez nyilván olcsóbb, de nyilván, hogyha ez kiderül, akkor annak azért van bizonyos ára, nem fog szeretni engem a másik nép. Jöhet egy kereskedő most már, mert szerezzünk pénzt. A sok pénznél, mint tudjuk, csak a több a jobb ebben a játékban is. Sikerült fölfedezni a szervezett hadsereget. Ezek a tulajdonságok nem automatikusan jönnek, például a sorozás, ami egyel csökkenti az egységeknek a fenntartási költségét, hanem majd ezeket nekünk kell, amikor lehetséges, és a játék föladja, beaktiválni, illetve ez viszont automatikus, egyel több települést lehet alapítani, nem mondanám városnak, hiszen Parsa és Kúszán kívül mindegyik csak település, nem város. Parsa és Kúsza számít városnak, de majd még lesz, amit felfejlesztünk várossá, illetve Teodornak a mauzóleuma, amely a termelékenységet fogja növelni. Itt egyébként lehet is változtatni a policy-ken. Szerintem ezt itt swappeljük, legyen kevesebb a fenntartási költsége a hadseregnek. Bár úgy látom, hogy változatlan a dolog, akkor lehet, hogy a következőnél megint megváltoztatjuk ezt a dolgot. Úgy tűnik, hogy akkor ezek az alapegységek nem járnak fenntartási költséggel. Itt mondja, hogy mi az, amit ajánl. Na, ez például teljesen jó. 3-mal több aranyat fog mindegyik város adni nekünk, illetve ez nem csak az ajánlatot jelenti, hanem mi az, ami az adott népre jellemző. Itt különböző dolgok vannak, talán most ez a törvénykönyv, ez jónak tűnik, bár nem ezt ajánlja a játék, de ezt viszonylag egyszerűen ki lehet fejleszteni. Választhatunk egy bónuszt, szerintem egyértelmű, hogy nyomassuk a tudományokat, illetve választhatunk még egy törvényt, amit be lehet iktatni. Legyen több ennivalónk, szerintem az úgy jó lesz.
Itt lehet látni a nagy képet, hogy milyen törvények vannak beiktatva, itt azt, hogy ugye mit tudunk választani. Most még nem nyomtam rá arra, hogy megerősítsem, de mindjárt ezt megteszem, illetve itt található a krízis. Na, ez egy gyönyörűséges dolog, ez alaposan meg fogja kavarni a dolgokat, ugyanis a korszaknak a második felében majd jelentkezni fog valamilyen krízis. Nekem az előző játékom alkalmával ez a járvány volt, ami aztán a korszak előrehaladtával egyre rosszabb lesz, tehát ez egy speciális kezelési módot tesz majd szükségessé. És ezt a krízist ezt nem lehet elkerülni, ezt mindenképpen el kell szenvedni, és egyre rosszabb lesz ez a krízis az adott korszakban. Ez egy érdekes dolog, amivel megkeverték a játékot, de hát aki játszott már Millenniát, annak ismerős lehet. Ugye ott még különböző krízis korszakokat is lehetett választani. Mondtam, hogy nagyon sokat tanult ez a játék más játékokból, illetve nagyon sokat nyúlt le, de ezt ne rójuk föl neki, mert hát gyakorlatilag ez a lenyúlás, ez igazából úgy működik, hogy van, hogy két annyira egyforma játékot csinálnak, a Civilizationről azt el lehet mondani, hogy ő azokat a dolgokat emelte át, és egyébként szerintem sokkal fogyaszthatóbb módon emelte át, mint akár a Millenniában, meg a Humankindban található, amelyeket jónak gondolt, és ez a krízis, ez bizony egy kicsit meg tudja csavarintani a játékot, hogy ne legyen unalmas. Jöhet egy telepes, mert akkor maxoljuk ki a városoknak a számát, te pedig mehetsz vissza, fejleszteni ugye csak saját területen lehet. Itt van egy kereskedő, a kereskedővel úgy tudunk kereskedelmi útvonalat létrehozni, hogyha oda megyünk egészen a másik városig, és akkor tudjuk majd ezt megtenni. Igen, ez itt is van, és innentől kezdve létrejön automatikusan az út is, ami azt jelenti, hogy különböző egyéb erőforrásokkal is gazdagodni fogunk Xerxész jóvoltából. Azt nézem meg, hogy hát ha valahol influence pont van, de leginkább csak kultúra pontot látok, illetve termelékenységet, nem baj, jó lesz nekünk ez. Egyel több gazdasági hozzájárulási pontot szereztünk, és ezzel a Pataliputrával tudunk kereskedni. Ezt szerintem meg is tehetjük. Akár mondjuk, hogyha itt veszünk egy kereskedőt, piacot azt most nem nagyon tudunk, mert nem tudjuk hova beépíteni. Viszont újabb erőforrásokat tudunk kiosztani. Ez az igaz gyöngy, ez nagyon jó lesz, például ide. És mivel 8 darab erőforrást sikerült már egyetlen egy településen kiosztanunk, ezért kioldottuk az egyik civilizációt, innentől kezdve már a mingeket is lehet választani. Ezért szeretem nagyon ezt a játékot, mert nagyon jó célrendszere van, és olyan motiváló az egész, hogy játszunk. Ide már több erőforrás nem fogok tudni kiosztani, úgyhogy akkor ezt kiosztjuk kúszának. Itt található a vezetőknek a fejlődési fája. Én azt hittem múltkor, hogy egyetlen egyen kell végig menni, most azóta kiderült, hogy nem, hanem itt van, hogy mit lehet választani, tehát például van egy pontom, amit el tudok költeni a gazdaságra, például mondjuk ez, 1 arannyal többet fog adni a palota, illetve 1 arannyal többet fognak adni a városházák, és mindez korszakonként növekszik. Ez az egyik, a másik pedig a katonai fejlesztés. Szerintem lehet az, hogy 1 ingyen hadi támogatást fogunk kapni. És újabb 50 tapasztalati pont. Ide jöhet egy oltár. Az még számomra egyébként nem világos, hogy mikor van az, hogy csak pénzzel lehet építeni, és mikor van az, hogy normálban is ezt meg lehet építeni. Most pénzzel fogjuk megépíteni, hogyha valami világos zöldként jelenik meg, akkor
még újonnan beépíthető a kerület. Próbáljuk meg akkor újonnan beépíteni ide az oltárt, és még egyéb épületeket is, amíg van pénzünk. A pénz az egy elég sarkalatos dolog ebben a játékban. Kitört itt egy vulkán, de nem nagyon durva, bár a katasztrófákat közepesen erősre állítottam. Valaki megépítette a Petra világcsodát, a sivatagos területen lehet megépíteni, de ezzel a játékossal még nem találkoztunk. Himikónak pedig Szamarkand a vazallusa lett. Xerxes megváltoztatta a velünk való viszonyát, próbáljuk meg egy picikét ezt javítani. Áldozok rá 60 pontot, most ő elfogadja, hogy egy kicsit helyreállítsuk a kettőnk között levő nem túlságosan jó viszonyt. Most arra kell rámenni mindenképpen, hogy a városokat fejlesszük, illetve ide szeretnék nagyon beterjeszkedni. Amit nem feltétlenül fog megengedni, maximum ide, ő ide javasolja, de nekem ugye ezek az erőforrások nagyon-nagyon kellenének. Vagy ide, vagy ide. Ide már nehézkes, mert hogy itt nincsen ivóvíz. Tehát ide fogunk terjeszkedni, és hogyha nagy szerencsénk van, akkor ezeket mind be tudjuk itt húzni. Hát nem fog szeretni minket érte Trungtrek, illetve Xerxes sem, úgyhogy az egészen biztos, hogy készüljünk arra, hogy adott esetben akár majd támadni is akar. Viszont a ló miatt mindenképpen fontos az erőforrás. Próbáljunk meg idáig eljutni. Van, amikor azt jelzi ki egyébként a játék, hogy túlságosan messze van az adott település, hogy létre tudjuk hozni a kereskedelmi utat, és lehet, hogy itt nem is fogja engedni, meg Xerxesszel nem vagyunk olyan viszonyba. Ha nem, akkor majd átmegyünk ide Retenúba, és akkor rögtön meg is szerezzük a lovakat. A Civilization 7-ben, a Civilization 6-tal szemben nincsen már maximálva a kereskedőknek a száma. Most azonban még fegyverkeznék mindenképpen, és őt is felfejleszteném halhatatlanná. És lehet, hogy ide majd még egy másik hadvezér is mehet. Legyen jó erős hadseregünk, mert Xerxes az nem fog nekünk örülni. Sikerült kifejlesztenünk a törvénykönyvet, egy kultúrával többet fogunk kapni a specialistáktól. Lehetséges ezt az Emil Belt megépíteni, amely egy egyedi diplomáciai akciót tesz lehetővé, amely a gyömbér egyességet fogja jelenteni, és egyel több diplomáciai hozzájárulási pontot ajánl, illetve további élelmet, valamint lehetővé válik a kormányzati titkok ellopása is más nemzetektől, de nyilvánvalóan, hogyha kiderül, akkor az erőteljesen roncsolni fogja a kapcsolatainkat. Nem tudom most javítani ezt a dolgot, kaphatsz némi katonai erőt, bár nem örülök neki, mert tudti, hogy arra fogod felhasználni, hogy engem megtámadj. Jöjjön a polgárság, mint következő civic, és jöhet egy új hadvezér is. Itt tudunk építkezni, szerintem maradjunk meg ennél, a halásznál, és akarnám, akkor föl tudnám fejleszteni valamelyiket várossá. Akarjuk ezt a baktriát mi fölfejleszteni várossá? 650 pénzbe kerülne, az nagyon drága. Akkor egyelőre még csak építkezek. A város felfejlesztésével még várni fogok. Na itt van egy hadsereg. De most ezt szépen itt megalapítjuk. És szerintem az lesz, hogy úgy fullba ide átvonulok. Ha esetleg meg akarja támadni. Gordiont sikerült megalapítani, és már ott tartunk, hogy Kermával a viszonyunk már sokkal jobb lett, még 7 kör és a vazallusunk lesz. Gordiont ki is lehet rögtön terjeszteni, induljunk el erre, vasunk az már azt hiszem, hogy van.
Megint kitört a vulkán Szamarkand közelében, most már azért több áldozatot szedett. És Augustus teljesítette a Selyemútnak az egyik feltételét, még mindig mi vezetünk, megosztva Himikóval. Jöhet egy specialista, mondjuk ide, kultúrát, tudományt, pénzt is fog jelenteni, viszont levon a boldogságból, illetve az élelemből is. Itt most nem tudunk létrehozni újabb kereskedelmi útvonalat, mert hogy ezzel a civilizációval egyet már létrehoztunk, és nem olyan a viszonyunk, hogy még egyet létre tudjunk hozni, úgyhogy akkor ide elmegyünk Retenúba, és megpróbálunk itt létrehozni egyet. Amit a játék fölajánl, azzal valószínűleg lehet is létrehozni. És ez már egy városállammá fejlődött, de nem mi vagyunk a helytartója. Menjünk itt tovább. A halhatatlanok ide jöhetnek, ha kész a hadvezér, akkor ide mind majd ezt begyűjtjük. Nagyon ajánlgatja nekem ezt, hogy építsek egy felderítőt, hát építsünk. Itt pedig be lehet gyűjteni mind a kettőt, illetve majd a halhatatlant is. Ez is humankindos megoldás. Egyébként most még nem tudjuk előléptetni a hadvezért, meg kell várni, hogy itt kigyűjjön a 60 pont, akkor lehet majd előléptetésről beszélni. Itt még nem tudom megnézni, hogy neki vajon hány embere van, illetve hogy azok mit tudnak. Egyelőre maradjál itt biztonsági tartaléknak. Mit szeretnék én ide? Mondjuk egy oltárt. Próbáljunk meg itt egészen lemenni ezzel az emberkével. Egyre kevesebb dolgot lehet építeni. A falak úgy működnek, mint a Memoria Polisban, hogy város részenként lehet körbevenni fallal a várost. Itt vagyunk Retenúba, és itt már akkor létre tudunk hozni egy kereskedelmi útvonalat. Lecsapott a hóvihar. Méghozzá itt Harran és Parsa környékén. Vicces, mert amúgy ez sivatagi rész, hát lehet ilyen sivatagos, félsivatagos, de azért néha hóvihar is jön. És 2 darab krízis rendelkezés helyet kaptunk. Mindjárt meglátjuk, hogy ezzel mit tudunk kezdeni. Az arany az nagyon is jöhet, és akkor mindjárt a ló is meg lesz. Következő technológia. Na, a matematika az 29, hogy ezt elérjük. Jó van, kezdjük el kifejleszteni, és akkor innentől kezdve, mivel elkezdődött a krízis, ezért választanunk kell 2 darab krízis törvényt. Az egyik az legyen ez, hogy 3-mal kevesebb lesz a boldogság minden egyes településére, amit nem alapítottam meg. Én azt gondolom, hogy mivel maxon van ez a dolog, ezért ezt lehet választani. Ez egyel kevesebb influence-t jelentene, ami azt jelenti, hogy ha most 13 a növekményem, akkor az lecsökkenne 8-ra, hogyha ezt választom, akkor pedig 6-tal kevesebb boldogság minden olyan településnek, amely nem rendelkezik fallal. Itt sikerült is ezt levonni. Itt ezt ki tudjuk javítani egy pillanat alatt, és ezeket sikerült megsomnia. 5 darab falat építettünk összesen a játékban, amellyel a normand civilizációt sikerült kioldani. Innentől kezdve a normand civilizáció is választható. Alacsony boldogsága van Gordionnak, mert hogy nincsen neki hala. Megoldottuk egy pillanat alatt.
tudunk specializációt választani a városnak, itt is érdemes szem előtt tartani, hogy miben erős ez a város. Itt például ez az élelemtermelésben lesz erős, úgyhogy szerintem akkor legyen az, hogy egyel több élelmet fognak jelenteni a különböző farmok, a pasztorizálók, az ültetvények, illetve a halászhajók is. Ez egy halászfalu, halászváros lesz, és az nagyon fontos, hogy ez viszont a korszak végéig már így fog maradni. 70%-ig már teljesítettük a korszakot. Kerma a vazallusunk lett, ezáltal választhatunk egy bónuszt. Az első az az, hogy lehetővé válik az empóriumnak a megépítése, amely 2-vel több aranyat fog jelenteni, és hogyha legalább egy erőforrást adtunk az adott városnak, akkor további 2-vel növekszik az aranybevétel száma. Lehet ezt a menszárit választani. Ez egyel több aranyat fog jelenteni a vazallusvárosoktól, egyelőre egy vazallusvárosunk van, illetve lehet az is, hogy megkapjuk a lápiszkőt, amely 4-jel több termelékenységet és 5%-kal több aranyat fog jelenteni, valamint lehet választani ezt a támposzt is, ami azt jelenti, hogy minden egyes város, aki a vazallusunk az 5-tel kiterjeszti a kereskedelmi hatótávolságot, tehát ez azt jelenti, hogy messzebbre található városokkal is tudunk kereskedni. Válaszok a támposzt. Szeretnék kereskedni, akkor ez azt jelenti, hogy viszont jöhet majd az építése a kereskedőknek. Ez 2 kör, és akkor onnantól kezdve hatékonyabban tudjuk ezt is végrehajtani. Menjünk délebbre a felderítővel, aztán majd meglátjuk, hogy hogyan fog ez a dolog alakulni. Himiko, vagy Mikó, már a szövetségesünk, Xerxes meg nagyon nem szeret minket, de már kevésbé utál, mint régebben. És ezen majd még azért lehet javítani. Jöhet ide egy kovácsműhely, termelékenységet és tudományt fog jelenteni, illetve itt még segítsük az élelmezést. Kivel tudunk kereskedni, vagy Trunktrekkel, vagy Himikóval, és Trunktrek pedig meg a szövetségesünk. Ez egész jó. Legyen Kusa, mert akkor rögtön 2-t is be tudnánk húzni, vagy legyen Yasod Harapura, mert akkor rögtön 3-at is be tudunk húzni, és ez ráadásul egy tengeri útvonal lesz. Természetesen majd építek még kereskedelmi útvonalakat, jöhetnek a lovak. Gyengült a szövetségünk Himikóval. Próbáljuk meg egy kicsit megjavítani. Például cseréljünk térképet, innentől kezdve látni fogjuk azt, amit a másik lát. Ő neki lehet, hogy már vannak tengeri érdekeltségei. Őt is elküldtem felderíteni, akkor menjetek tovább. Sunuraxi, ő is Himikó felhatósága alá tartozik. Jó lenne még több városállamot meghódítani, már a szövetségesünké tenni. Amfiteátrum egyértelmű, hogy ide kerül 7-tel több kultúra és 1-jel több tudás. Sikerült kioldani a polgárságot, föl lehet venni majd ezeket a polisziket, amely több élelmet jelent, több termelékenységet jelent, és ezt kéne nagyon megépíteni, mert ez 6-tal több influencet jelenten ez a Vejang palota. Ezt akkor lehet, hogy meg is fogom próbálni, nagy valószínűséggel pár szában egyébként. Itt van a polgárság 2, mondtam, hogy egyébként zavaró ez, hogy így jelölik, hogy 1-2, de hát most már ez így van, ezt kell szeretni. Nem baj, hogyha 1-jel több város tudunk alapítani.
Azt nem tudom, hogy hova fog elférni, de azért van még ezen a térképen hely, akár mondjuk itt is, mondjuk, hogyha ide beterjeszkednék, akkor nagyon-nagyon utálnának a szomszédok, az egészen biztos. Egy barrak, mert ez határ közeli, tehát fejlesszük a katonasságot. Itt ez már a földrésznek a széle. Megint egy hóvihar. Lehet mindent kijavítani. Jó, most ez el fog férni, hogy mind a ketten erősebbek legyünk. Őt lehet gyógyítani, mert az egységek is sérültek, sajnos. És ezeket pedig gyorsan pénzért cserébe ki tudjuk javítani. Fejlesszük fel Harránt is várossá, 600 aranyba fog kerülni, illetve javítsuk ki a megsérült épületeket. Azt mondtuk, hogy ez egy halászfalu, akkor jöhet ez is ide. Innentől kezdve Harránnak is lehet majd különböző nyersanyagokat adni. Itt elkezdhetünk erre terjeszkedni, hogy a vas is meglegyen, utána az ezüst és a gyapot. Sajnos Augustus megépítette ezt a Vejang palotát, akkor erről már lekéstünk, viszont ide be tudok rakni egy specialistát, jöhet a 2-es számú polgárság, vagy 2-es szintű polgárság. Mindjárt elérjük Trungtrek városát a kereskedővel. Egy monumentum az jöhet, mert ez meg fogja növelni az influence pontokat. Bár lehet, hogy olyan nagyon sok influence pont már nem fog nekünk itt kelleni, mert hogy nagyjából leosztódtak ezek a dolgok. Szép pestiesen fogalmazva. Ide még jöhet a gyapjú, mert ez növelni fogja a boldogságot, és itt sorban ki kell javítani ezeket a dolgokat. Most elindulhatunk Kúsza felé. Egész szépen megindultak már a kereskedők, nem csak a mi részünkről. Következő krízis fokozat, azért ezt még kioldjuk. Először tudunk választani egy policy, de először válasszuk ki a krízist. Júj, hát ezek már elég durvák, tehát 6-tal kevesebb lenne a boldogság, hogyha ezt választanánk minden városban, illetve minden faluban. Maradjunk annyiban, hogy az influence-ből lesz kevesebb, tehát 5-tel kevesebb influence-t fogunk kapni, és ez mondjuk tetszik, hogy gyorsabban tudjuk a katonai egységeket létrehozni. Az a baj, hogy pár számban már nem tudunk építeni semmit se. Lassan. Persze mindig van az, hogy különböző projekteket lehet építgetni. Itt viszont elég sok mindent lehet építeni. Például akár a piramisokat is meg tudjuk építeni, akkor tegyük is ezt meg. A körülmények kedvezőbbek, kevésbé van minden beépítve. Viszont kereskedőt az bőven lehet építeni. Elértünk Kúszába. Jöhet ide is egy kereskedelmi útvonal, és 3-mal több erőforrás jutott, így 10%-kal fogja növelni a tudáspontot. Ha ezt innét kiveszem, akkor 3,3 mínusz, viszont itt ez a 10%, ez többet fog nekem jelenteni, és ide még jöhet egy. Sikerült elérni a Selyemútnak a következő fokozatát, ami ráadásul örökségpontot is jelent. Illetve még 5-tel több aranyat is jelent minden kereskedelmi út után. Közben már 84%-on vagyunk, de a legrosszabb krízis az még hátra van. Amikor is kiteljesedik, ez nem lesz nekünk jó, mert nem foglaltunk el települést. Ez viszont, ami a tudományt támogatja, ez jó lehet, ez meg még jobb a gyakorlott kereskedők, és akkor akár a kolosszust is meg tudjuk építeni. Nullázzuk itt ki az influencer, mert eddig -1-ben voltunk, és ez nagyon jó lesz a könyvtár. Ez nagyon sokat fog jelenteni. Amit tudok,
megépítek pénzből. Vagy egyel több hozzájárulási pontot kapok, vagy egyel több kultúrát fog minden egyes település hozni. Közben megláttam egy Settlers-t, ami nekem nem tetszik, hogy hova akar ez vajon beépülni. Én most a kulturális hozzájárulási pontot választottam. Hova bánatba akar ez jönni? Hát ne akarjál sehova sem, mert megcsapdoslak. Még azt tudom elképzelni, hogy ide, de ide nagyon nincsen értelme beterjeszkedni, esetleg még az lehet, hogy ide. De az viszont akkor nekem nagyon nem tetszik. Akkor viszont gyorsan ilyet építsünk, mert nem akarok itt már mást látni. Ez meg a pénz szempontjából egyértelműen jöhet. Túlságosan sok influencünk van már. Tudunk ezzel a vazallusunkkal valamit kezdeni? Igen, például be tudnám integrálni a civilizációmba. Ez alapvetően jó lenne, hogyha közel lenne, de nincsen közel. Úgyhogy itt támogatom a növekedésüket, ami által én is jól fogok járni. Lingapurában lehet létrehozni egy kereskedelmi útvonalat. Jó, akkor ez nem ide akar terjeszkedni, de akkor hova? Ezt nem tudom. Itt ez növelni fogja a boldogságot is. Lingapura valami miatt elveszítette a hozzáférését a vashoz, innentől kezdve akkor már nem annyira jó üzlet ez nekünk, viszont mi pedig itt hozzá tudunk férni a vashoz. Jöhet még egy fal, és tulajdonképpen ide, vagy ide akár be is terjeszkedhetnénk. Hát legyen itt, nagyon közel leszünk a másik országhoz, de most ezt már be kell nyelnie. Itt egy másik vulkán tört ki, itt vannak a rómaiak. Nem annyira törtek előre. Még egyelőre a nyílt óceánra nem tudunk kimenni. Próbáljunk meg visszajönni ide, a szárazföldre. Sikerült a matematikát kifejleszteni, most már csak egy akadémiát kéne valahova építeni. Most egy beragadtál? Annak nem örülök. Nem baj, akkor majd megsemmisítelek. Veled kéne javítani a kapcsolatokat. Ezt elfogadta, illetve javíthatjuk ezt is. Több kereskedelmi útvonalat tudunk létrehozni. Ez is nagyon jó, mert támogatni lehet a világcsodának az építését, vele a gyorsabb építését, plusz még kulturális pontot is kapunk. Próbáljuk akkor ezt meg. Sőt, akár, hogyha elegendően jó lesz a kapcsolatunk, akkor majd szövetséget is köthetünk. Próbálj meg valahogy itt vissza evickélni, nem tudom, hogy hogyan, majd az kiderül. Ide menjél, és akkor itt lehet várost alapítani, bár ő ide ajánlotta, de itt van ivóvíz. Jó, ezt most már viszont nem fogom elfogadni, mert nem kell, hogy katonailag erősödjél. Xerxesszel nem kell, hogy annyira jóban legyünk. Az akadémia az jöhet, akár teljesen új helyre is. És akkor így szépen, majd lassan valahogy visszakászálódunk a szárazföldre. Huhu! Az a szép! Kőkemény villámcsapás, ebből következően tűzvész. És Lingapura hozzánk akar csatlakozni. Ez durva. Viszont ez azért probléma, mert most akkor ez azt jelenti, hogy nem tudok újabb várost alapítani, mindaddig, amíg nem terjesztődik ez ki. Lingapura tehát hozzánk csatlakozott, ezek szerint nem volt neki olyan jó Trunk-Treknél, a khmerieknél, de valószínűleg ez is egy krízis következménye. Alakítsunk egy kereskedelmi útvonalat Kermával. Elérhető a jáde, megkapja Harran. Mi pedig 8. szintűek lettünk a játékban közben.
És itt is van a piramis. Az volt, hogy a Mississippiek elkezdték megkonstruálni a piramis, de hát mi már gyorsabbak voltunk. Piramis a villám árnyékában. És a krízis ezáltal teljessé fog válni. Lingapura fellázadt. Ez nem olyan nagyon nagy meglepetés. Ezt fogom választani. 10-zel kevesebb boldogság pár szában. Így most -5-nél vagyunk. Meg kéne próbálni valamit alkotni, ami kicsikét boldogabbá teszi őket. Ezt szerintem úgy fogjuk tudni megcsinálni, hogyha itt egy kicsit átszervezzük a dolgokat. Tehát az kéne, ami nekik valami boldogságot fog jelenteni, de ezt majd csak akkor lehet, hogyha a játék megengedi. Keresnék valamit, ami esetleg influencet jelent, de semmi nem jelent, az nem probléma. A piac azért az még jöhet. Ki lehet választani a specializációt. Már sokáig nem tart ez a korszak, úgyhogy igazából mindegy. Tudjuk növelni Lingapurának a területét, annak ellenére, hogy föllázadtak. Próbáljuk meg akkor némi boldogságot ide adni. Igen, az a probléma, hogy a lázadások miatt itt ez teljesen lerobbant. Próbáljuk meg amit csak lehet felújítani. Továbbá próbáljuk meg legalább nullásra kihozni a boldogságot. Ez így már meg is van. És még ez is jöhet, na már így boldogok is. Jöhet ez a commerce. Még ezzel gyógyítást is fogunk kapni. Most addig alukáljál szépen, míg nem tudok még egyel több várost építeni. Az automata felderítés még nem elérhető a felderítővel, de szerintem előbb-utóbb ez is meg lesz. Pár szában alacsony a boldogság szintje, -7. Azért próbálnék meg valami kis átrendezést, ha lehetne, de úgy tűnik, hogy addig tényleg nem lehet, amíg a játék föl nem adja. Ideiglenesen meg lehet növelni a felderítőnek a látótávolságát. Sikerült egy tudományos örökségpontot elérni, és a mérnöki tudományok is ezzel már megvannak. Mit szeretnénk? 200-zal több tudományt, vagy egy kódexet. A kódexet nem tudom egyelőre hova betenni, úgyhogy legyen a 200-zal több tudomány, és valami olyasmi kéne, amivel a boldogságot így az utolsó métereken az ókorban növelni fogjuk, úgyhogy ez a kerék lesz, mert akkor tudunk villát építeni, ami pedig növelni fogja majd a boldogságot. Mivel kaptunk 200 tudományt, ezt rögtön sikerült is kifejleszteni, és akkor jöhet is ide a villa. Ez még az influence pontokat is fogja növelni, és ezt is itt ki tudjuk terjeszteni. Jöhet a show. Az élet show-ja. Nézzünk rá egy kicsit a célokra, hogy mi az, amit még el lehet érni. Például itt mondjuk, hogy 4 világcsodát építsünk, ez még nem. Ez, hogy 6 darab kódexet tudjunk összegyűjteni, és ez pedig már majdnem megvan. Jó, nem baj, hogyha ezek kint vannak, mert akkor látom, hogy melyik irányba kell elindulni. Na, ez egy nagyon érdekes és nagyon jó dolog a játékban, lehet hidakat építeni. Most tudom ezt átrendezni végre. Most már megengedi. Ezt itt el tudom tőle venni, és akkor ide tudom adni neki ezt. Már csak 5-ös a mínusz. Mi az, ami még növelni esetleg ezt a dolgot? A sót azt vissza fogja ő kapni, de neki nem kell ennyi, mert ezt ide is be lehet rakni. Ide berakom a tevét, és így
hogyha átrendezem, akkor most már csak 3-as mínusz, az végül is már azért lefaragható, de több olyan dolgot, ami boldogságot jelent, azt nem látok. Így viszont talán nem fognak már fellázadni. Na, mi történt? Kuszával megszakadt a kapcsolatunk, ez nem jó. Itt kitört egy hóvihar, és Kuszában föllázadtak ellenünk. Nagy a boldogtalanság. Ezt ki lehet itt javítani. Keressünk valami olyat, ami a boldogságot növeli. Csak ez a paridelza van. Így viszont már jó lesz, mert már legalább pozitívban van a boldogság. Szerencsére tele vagyunk pénzzel, ami tök jó, mert akkor ide mehet egy akadémia, illetve még ezt a kertet javasolja, ami az élelemtermelést fogja majd megdobni. Akkor gondolkodjunk erről így. És hát rengeteg idő, de akkor próbáljuk meg ezt a harangtornyot. Sikerült elérni egy újabb kulturális pontot, és fölépül a nappiramisra. Egyébként ezzel annyira nem vagyok kibékülve, hogy ilyen darabosan épül. A Civ 6-ban jobban szerettem, ahogy folyamatosan filmszerűen jön ez le, de a világcsodák változatlanul így is nagyon szépek. Ide jöhet a part mentére egy fürdő, és most már nagyon az utolsó métereken vagyunk, ami az ókort illeti, mert 98%, és ahhoz képest azt kell, hogy mondjam, hogy még egészen jól meg is úsztuk ezt a krízist. És a következő körben véget is ér az ókor. Még egy villa az jöhet, de akkor már rögtön megvenném inkább, ahol 5-ös boldogság és 2 influence pont fog képződni, és most már lehet lovas egységet is építeni, így az ókor vége felé építünk egy harci szekeret. Megvan az ezüst, és jöhet egy ballista is. Hát ennek most aztán már tényleg kevés jelentősége van. De azért még ide fölvonulunk, erőfitoktatás címén. És itt a vége az ókornak. Itt látszik, hogy mennyi örökségpontot nyertünk, illetve itt látszik az is, hogy 2 versenyben is miénk az első hely. Ugyanazt nem sikerült elérni, hogy az ókori világból 7 csodát is megépítsünk, de 4 világcsodával. Miénk az első hely. Városa a legtöbb Himikónak van, utána Trunktreknek. Nekünk 7 darab városunk van. Mivel 2-nek számít egy meghódított város, ezért 5 plusz 2, tehát ezt így kell értelmezni. A kódexekben Trunktrek vezet, a Kmeriek, illetve az erőforrásokban pedig mi vezetünk egy picivel augusztus előtt. A Legacy, vagyis az örökségpont versenyt viszont megnyertük, 6 darab örökségpontot sikerült összeszedni. Ezek az örökségpontok nem csak a következő korra levő hozzájárulás ponttal fognak járni, hanem egyéb bónuszokat is jelenthetnek, például kulturális és boldogság bónuszokat. És itt látható az ókornak a mérlege, hogy mit sikerült elérnünk. Pluszpontot kaptunk azért, mert hogy természeti csodákat fedeztünk föl, pluszpontot kaptunk azért, mert hozzájárulási pontot értünk el, pluszpontot kaptunk azért, mert hogy perzsa
Ként megépítettünk a perzsákra jellemző világcsodát, a minden nemzetek kapuját, és pluszpontot kaptunk azért, mert hogy 10 darab kereskedelmi útvonalat sikerült létrehozni. Ez a játéknak az általános pluszpontjai, amit mutattam a játéknak az elején, hogy ezeket majd mire lehet elkölteni, és akkor ezen a játékon belül kaptunk még egyéb pluszpontokat, amikről már a korábbiakban szó volt. Ami azt jelenti, hogy egy új kódex, illetve egy dekorációs jellemző is elérhető. Nincsen más hátra, mint hogy fejlődjünk tovább a következő korba, és itt pedig azt még megteszem, hogy választok egy új nemzetet, hiszen itt most nemzetet is kell választani, ez pedig már a középkort fogja jelenteni, amit majd már a következő részben fogtok látni. Szerintem, mivel perzsákkal indultunk, maradjunk ennél a vonalnál, a következő korszaktól kezdve az Abbaszid dinasztiát fogjuk képviselni. Ali, mint egy híres ember, majd a következő korban. Az ulema, ami egy egyedik kerület, fog megjelenni, ez egy vallási kerület lesz, a madrasa, amely 5-tel több tudományos pontot fog jelenteni, és ezt tovább lehet fokozni, hogyha ez más tudományos épületek, csodák, illetve abbaszid egyedi épületek mellett van, illetve a mecset, amely pedig a boldogságot és a kulturális pontokat fogja fokozni. Ezt én itt kiválasztom, és itt az abbaszidokkal pedig továbbra is akkor Ibn Battuta, illetve a perzsa örökséget tovább vive fejlődünk a következő korszakba. Az abbaszidok pedig jók lesznek abban, hogy majd segítségükkel az iszlámot tudjuk terjeszteni. Én ezzel akkor megköszönöm a megtisztelő figyelmeteket, ez volt a Civilization második részének a bemutatása. Hogyha tetszett ez a videó, akkor egy kommenttel, lájkkal, illetve feliratkozással ezt jelezzétek. A következő héten pénteken találkozunk, és akkor tovább folytatjuk, immár az abbaszidokkal ezt a játékot. Mindenkinek kellemes hétvégét kívánok, és jó játékot, hogyha már játszotok a Civilization 7-tel, vagy akár valamelyik régebbi Civilization-nel. Találkozunk a következő videóban. Sziasztok!